Jó napot! Elnézést, megkérhetném, Igen? hogy az unokahúgomat lelaptopozza? Elnézést, megkérhetném, hogy az unokahúga szedje össze a kutyaszart? Megkérhetném, hogy az unokahúga szedje össze a kutyaszart? Elnézést, megkérhetném, hogy szedjék össze a kutyaszart? 5 éve kérem önöket, hogy szedjék össze a kutyaszart. Miért nem szedik össze a kutyaszart? 30 éve ide Miért nem szedik össze a kutyaszart? Ez az egyik. Miért nem szedik össze a Ha kutyaszart? valami baj lesz a húgomnak, Miért nem de szedik lesz össze a megoldás. kutyaszart? Rosszul lesz. Miért nem szedik össze a Mindenki kutyaszart? hívja meg a rendőrséget. Legyen kedves kihívni a rendőrséget. Nem Szeretném tehet meg. megkérni, hogy szedjék össze a kutyaszart, mert mindenki beteg lesz tőle. Az állatok is. Figyeljen Ide rengeteg kisgyerek jár. Tudja, mit okoz a kutya kaka? Mert én is tudok ordítani. Hát most is ordít. Legyen kedves összeszedni a kutyaszart, és akkor megszűnik a konfliktus. Legyen kedves az unokahúgának ezt elmondani. 30 éve ide jár, Én mondom neki állandóan, de nem érti meg. mert köv szemétkedik vele. Hölgyem, vagy nem tudom, legyen kedves összeszedni a kutyaszart. Szedje össze a kutyaszart. Úgy merjen hozzányúlni a húgomhoz. Miért nyúlnék a húgához? Szedje össze a kutyaszart. Én szedem utána össze a szart. Nekem jött az a vén fos. Megvédtem magamat, És meg nem a szégyeli kutyámat. magát. Nem, lehet 60 hívni éves rendőrt. öreg ember. Hívjon rendőrt. Hívjon rendőrt, rám támadt az öregember, mert bolond. Úgyhogy És máma- szedjék össze a máma kutyaszart. szolgálatba leszel. Ma? Jó, szívesen látom, nekem rengeteg bizonyítékom van. Jó, rendben van. Kedves hölgyem, uram, nem tudom, minek nevezzem. Legyen kedves azt az igazolványt megmutatni, mert nem láttam a számát. Sajnálom, vak, nem tehetek róla. Igazolja magát, jó? Hogy az unokahúga szedje össze a kutyaszart? Elnézést, megkérhetném, hogy szedjék össze a kutyaszart? 5 év...